Köszöntjük nézőinket, ez itt a Kezeket fel, a Sport TV saját gyártású kézilabda magazinja. Mai adásunkban először a Ferencvároshoz látogatunk, és megismerkedünk közelebbről is a zöld-fehérek játékosával, Angela Malesteinnel. A holland világbajnok jobbszélső a Bietigheimtől érkezett a Méhligetbe, és legutóbb pont korábbi csapata ellen játszott két meccset, nem is rosszul. Amikor elkezdtél kézilabdázni, még egyáltalán nem volt ismert, se népszerű ez a sport Hollandiában. Hogy mégis a kézilabda lett a szenvedélyed? Iskolában testnevelés során sokat kézilabdáztunk, és nagyon szerettem, illetve a nővérem is játszott egy rövid ideig. Ezek miatt döntöttem úgy, hogy én is kézizni fogok. Úgy tudom, hogy édesanyád egy feltételt szabott, mielőtt külföldre igazoltál, hogy mindenképpen be kell fejezned az iskolát. Miért tartotta ennyire fontosnak, amikor már látszott, hogy profi kézilabdázó lesz belőle? Anyukám úgy tartotta, hogy mindenképpen kell, hogy legyen egy végzettségem, mert a kézilabdában bármikor történhet bármi. Otthon könnyebb volt befejezni a sulit, mint külföldön, ezért logikusnak tartottam, hogy addig ne költözzek el, amíg nem végeztem. Egy Spakenburg nevű holland faluban nőttél fel. Mit jelent neked ez a hely, és hogyan szokta fogadni, amikor hazalátogatsz? Azt látom, hogy mindenki nagyon büszke rám. Mindig meg szokták nézni a meccseimet, és büszkék arra is, hogy abból a faluból indultam. Számomra mindig az a hely fogja jelenteni az otthont, bárhol is vagyok a világban. Ott nőttem fel, a családom pedig még ma is ott él. Milyen gyakran tudsz hazalátogatni? Jelenlegi körülmények között sajnos egyáltalán nem tudok, hiszen rengeteg meccsünk van, és le vannak zárva a határok. De nagyon várom a pillanatot, amikor végre hazamehetek, ha csak egy napra is. Ha jól tudom, minden csapatban a 26-os messzámot választottad. Van számodra ennek a számnak valami különleges jelentése? Az első bajnoki mérkőzésemet Hollandiában egy 26-ai napon játszottam, utána pedig az első válogatott meccsem is november 26-án volt. Így úgy döntöttem, hogy ezt a messzámot választom. Ez egy nagyon különleges dátum a számomra, ezért soha nem is változtattam a messzámomat. Egyszer azt nyilatkoztad, hogy ha több csapatnak lenne olyan szurkolótábora, mint a Fradinak, az nagyon jót tenne a női kézilabdának. Mitől különleges a Ferencváros szurkolótábora más csapatokéhoz képest? Én úgy látom, hogy a Fradi mélyen benne van a szurkolók szívében, és rengeteg érzelmet táplálnak a klub iránt. Ez nagyon különleges, és ezt a pályán is folyamatosan érezzük. Milyen élmény volt az előző klubod a Bietigheim ellen pályára lépni a Bajnokok Ligájában? Különleges meccs volt, hiszen 6 évig játszottam ott, és sok érzelem köt a csapathoz. De amikor a pályán vagyok a zöld mezben, mindent beleadok. Teljesen mindegy, hogy ki az ellenfél. Egy évvel ezelőtt megnyerted a világbajnokságot. Gyerekkorodban el tudtad volna képzelni, hogy ilyen magaslatokba fogsz eljutni? Igen, mindig is erről álmodtam, és tudtam, hogy sikerülni fog. Fantasztikus csapatunk van, nagyon hosszú ideje játszunk együtt. Már 16 éves korunkban is együtt voltunk az akadémián, így nagyon össze vagyunk szokva. Többször is kicsúszott a kezünkből a győzelem, de tudtam, hogy előbb-utóbb sikerül. Milyen érzés volt, hogy a királyi pár is gratulált nektek a győzelem után? Nagyon különleges érzés volt. Hollandiában különleges kötődésünk van a királyi családhoz. Nagyon szeretjük és tiszteljük őket. Emlékszem, hogy az olimpián is ott ültek a lelátón, és nagyon szürreális gondolat volt, hogy miattunk vannak ott. Mennyire élvezed a Budapesten töltött időt, hogy érzed magad a városban és a klubban? Nagyon szeretem a várost, szerintem gyönyörű hely. Azt a napot várom nagyon, amikor végre megmutathatom a családomnak és a barátaimnak is, hogy élek.
Idén már is megdöntötted az 1 BL szezonban lőtt góljaid számát, pedig még nagyon a szezon elején járunk. Minek köszönhető ez a kiváló forma? Nem is tudom, én csak próbálom tenni a dolgom, meccsről meccsre, ahogy 2-3 éve is. Nem annyira érdekelnek a gólok, inkább az, hogy a játékommal hozzásegítsem a csapatot a jó eredményekhez. You said when you were 19 years old. 19 évesen azt mondtad egy interjúban, hogy szeretnél olimpián játszani, szeretnéd megnyerni a VB-t, és külföldön is szeretnél játszani. Mik most a céljaid a jövőre nézve, hogy ezek közül már mind teljesült? Meg szeretnék nyerni minden lehetséges címet a Ferencvárossal és a válogatottal is. Még van bennem egy jó pár év, és még bőven vannak céljaim, amik egyelőre nem teljesültek. Azon leszek, hogy ez megváltozzon.